A bárányhimlő könnyen átvészelhető, enyhe, főleg gyermekbetegség. Jobb túlesni rajta, mint sem védőoltással megelőzni. Hiszik még gyakran egészségügyi dolgozók is. Pedig nem így van. Súlyos szövődményei egy életen át elkísérhetik a gyereket és a felnőttet is. Ezekről ritkán szólnak híradások. Egy hete voltam már bárányhimlős, egészen nagy telt hólyagok voltak rajtam, testszerte mindenhol, amik nem nagyon akartak leszáradni, néhány nap után azért ezek el szoktak kezdeni leszáradni, és pont 7 nap után történt az, hogy én már előző este óta nem tudtam vécére menni. Amit tudatosan nem fogtam én föl, csak a sok tejázás után automatikusan már kellett volna, de nem volt inger sem. És másnap reggel ez volt a nagyon furcsa, hogy nem tudok kimenni pisilni, és akkor, amikor kimentem, hogy próbálkozzak, akkor a lábaim már megrogytak. És hát ezek után szinte azt kell, hogy mondjam, hogy egy óra leforgása alatt én visszafeküdtem, a körzeti orvos kijött, de én már nem tudtam fölkelni, hogy őt fogadjam, mert ugyan még mozogtak a lábaim, de már nem tudtam lábrálni, tehát annyi erő már nem volt benne. És először a neurológiai klinikára szállítottak, utána rögtön a László kórházban, mert hogy fertőző voltam még. És a László kórházban, a neuroinfektológián, ahol igazán kiváló szakemberek vannak, és ők aztán találkoztak már mindenféle betegséggel, bajjal, bánattal. Először ők is elég tanácstalanok voltak, de aztán a rögtön levett gerincfolyadék megmutatta, hogy itt a bárányhimlő okozta ezt a nagyon nagy problémát, amiről orvosi körökben azért tudod, hogy létezik ilyen szövődmény, de hát nem nagyon találkoznak vele. Most az én gerincvelőm nagy szakaszon gyulladt be, és hát egy eléggé nagy ödéma keletkezett rajta, ami nyomta a velőt. Az én velőm nem szakadt meg, de sajnos a mozgatóidegeket és az érzőidegek egy részét is elnyomta ez a hatalmas nagy ödéma. Az volt a fő reménységünk, hogy ahogy ez az ödéma majd tisztul, úgy jön vissza az érzés és a mozgás is. Van, ami visszatér, de hát a mozgás az sajnos nem. Mindenféle tudományos okoskodás nélkül azt látom, hogy ezek a vírusok egyre agresszívebbek, és egyre jobban támadnak, mi meg egyre kevésbé figyelünk oda a szervezetünkre. Valahogy olyan természetes, hogy a Jóisten a kezünkbe adja ezt a lélegző, működő gépezetet, és nekünk semmi dolgunk vele, csak majd egyszer lehújni a szemünket. Hát én azt gondolom, most már tudom, hogy ez nem ilyen egyszerű. Emlékszel arra, amikor bárányhimlős voltál? Nem emlékszem. Egyáltalán semmire? Semmire. Arra se, hogy esetleg hólyagjaid voltak? Semmire sem emlékszek abból még. Anyuci biztos emlékszik rá. Hát igen, sajnos erre az időszakra nagyon-nagyon emlékezik az egész családunk, mert ez számunkra egy nagyon nehéz időszak volt. A kisfiam 2,5 éves volt, bölcsődés, és amikor hazajött a bölcsikéből, észrevettük, hogy sok-sok pötty jött ki rajta. De ez önnek nem lehetett újdonság, hiszen óvónő. Igen, óvónéni vagyok, és van egy nagyobb kislányom is, és nála is lezajlott már a bárányhimlő, és úgy gondoltuk, hogy ugyanúgy, ahogy a kislányomnál 1-2 hét alatt túl leszünk rajta. De sajnos ez a mi esetünkben nem így történt. Rengeteg pötty jött ki. Először is azt hittük, hogy majd 10-20-30 megáll. De én úgy gondolom, hogy Mártin több 100 darab volt. Nem volt a testének olyan része, amelyik épp lett volna. De mindehhez még társult, hogy ugye ez nagyon-nagyon viszket, és egész nap poroztunk, hintőporoztunk, vannak már erre megfelelő készítmények, hogy ne viszkessen neki. De sajnos jött egy nagyon-nagyon magas láz, amilyen 39 fokon felüli láz volt, és ez még mindig nem volt elég, ez a nagyon magas láz, a pöttyök mindenhol megjelentek. Tehát a testszerte mindenhol volt, a nyálkahártyán is, tehát se enni, se inni nem tudott. A kézfeje, lábfeje megdagadt, duplájára szinte, a szeme fehérje bevérzett, és teljesen kétségbe voltunk esve, hogy most mi fog történni. És a doktornénink azt mondta, aki nálunk már családtag, hogy sajnos van 10 000 gyerek, aki le tudja győzni a bárányhimlőt, de talán pont Máté az az egy, akinek ez nem sikerül. Nagyon gondos anyukáink vannak, akiknek már van nagyobb gyerekük, és
akkor jut eszébe, hogy ő még nem volt bárányhimlős, és esetleg kéri a védőoltást felnőttként, leginkább a gyerekgyógyásztól kér tanácsot, vagy netán már terhességvállalása előtt bejönnek, és ők egy egészséges gyermeket szeretnének, és nem volt bárányhimlős, ilyen eseteink is vannak. Még egyelőre sokkal nagyobb a köztudatban, hogy a bárányhimlő egy egyszerű gyermekbetegség, és inkább vinnék közösségbe, bárányhimlős közösségbe. Nagyon kevesen tudják, hogy ez erős szövődményeket, nem tapasztalták ezeket, nem láttak ilyen szövődményeket, és ha tudnák többen, hogy mitől védik meg a gyermeküket, egészen biztos, hogy nem pénzkérdése lenne ez. Amikor már kijön a kiütés, akkor már sajnos csak védelmi dolgaink vannak, tehát akkor rengeteg vitamin, táplálkozás, bőfolyadékbevitel, hogy ne zajoljon annyira. Ez egy kötélhúzás, a bárányhimlő és a szervezet harca, ilyenkor már beavatkozni gyakorlatilag nem tudunk, csak segíteni a szervezetet, hogy minél hamarabb az immunrendszerrel legyőzze. A középső gyermekem az óvodából hazahozta a varicella vírust, sárán 4 nap alatt lefutott ez az egész, magas láz, hozzátársult egy mandulagyulladás, mint későbbiekben kiderült, és innentől kezdve sára egy rémes állapotba csúszott, aminek skarlát lett a folytatása, intenzív osztályra kerültünk, és folyamatosan romlott az állapota percről percre, gépre kellett tenni, mindenfajta infúziót bekötöttek, kiderült, hogy tüdőgyulladásunk van, amit több orvos sem vett akkor észre, tüdővérzés, mellhártyagyulladás, ez ment 10 napig, mindenfajta küzdelem mindenért, nagyon sok baktérium, vírus kitenyészett mindenfajta váladéktenyésztésből, és aztán lett egy toxikus sokkunk, egy diagnózisunk van volt összesen, kialakult a toxikus sokk szindróma, ami Sárának először a fülén, a kezén, majd a lábán is jelentkezett. A keze fején felhúlyogosodott a bőr, szilvakékre, kiszakadt, és elkezdett elhalni a bőre. Szó szerint lepotyogott az új vége. Hát felére fogyott. Itt is látszik, tehát itt is elhalt neki a bőr, azon a fülén, ami nem látszik, illetve a kezén. Ott neki lenyúztuk a bőrét, a kollégáimmal egy félvastag disznóbort ültettünk rá, nekrektómia, félvastag disznóbőr, és konkrétan így nézett ki a keze, a műtét, és aztán pedig az amputáció után ilyen volt a sára keze. Most éppen vége ennek a rémálomnak, azóta sem volt sárabeteg egyetlen egyszer sem, hál' Istennek. Következik majd a rengeteg kézműtét, még tínédzserkora körül lesz neki egy újabb kézfejműtét, föl fogják tölteni a csuklóján lévő bőrt, amiből kivesznek, és folyamatosan beforgatják a keze fejébe, ez ilyen 3-4 hetente fog megtörténni, és fog kapni egy ideiglenes újpercprotézist, illetve 20 éves korában pedig egy véglegeset. Akkor védőoltásban nem gondolkodtak? Nem jutott eszünkben, megkapta az akkor aktuális kornak megfelelő védőoltásokat, és többet nem. De egyébként is ezt mondja mindenki, hogy magától zajlódjon le egy ilyen dolog. De most már nem így gondolja? Nem így gondolom, és az összes ismerősömnek javaslom, és tették is, beadatták a védőoltást. Nem szívesen beszél róla, ha megkérdezik ismerősök, vagy bárki, hogy mi történt a kezével, akkor 2 variáció van. Vagy azt mondja, hogy varicella és kéz, vagy hogy anya majd elmondja. Ő most már ebben nem folyik bele, de remekül van, eleven gyerek, életre való gyerek.